Sziasztok! Megnézzük, mi újság az ikerlángoknál, mit lehet tudni az ő jelenlegi helyzetükről. Az én értelmezésem szerint az ikerláng az csak egy férfi és csak egy nő kapcsolódása lehet, és az ő kapcsolatuk az én meggyőződésem szerint nem kifejezetten azzal a céllal jön létre, hogy ebben az életben ők egy pár legyen, viszont azzal biztosan, hogy ők valami olyan nagy lelki átalakuláson menjenek keresztül, amit egymás nélkül nem tudnának megvalósítani. Úgyhogy ennek a szellemében készítem ezt a videót, viszont mindenki számára tartalmaz, mindenki, aki már ebben a kapcsolatban van, aki még nincsen, mert előbb-utóbb mindenki lesz. Hát a kérdés csak az, hogy mikor jön el az az időpont, viszont amit itt mondok, az bárkinek segíthet abban, hogyha majd, amikor találkozik az ikerlángjával, akkor könnyebben megoldja a feladatot. Na, lássuk akkor, mit tudhatunk meg arról, hogy ők hogy vannak. Mi az ez a kapcsolódásnak, mi a jelenlegi szituációja, hogy vannak ők egymással. Azt hiszem, hogy itt nagyon erős a múlttal való kötődés közöttük, nagyon erős az, ami a kettejük közös múltjához való ragaszkodás, még akkor is, hogyha ez nem mindig kellemes, illetve hogyha időnként így ellenszegülnek. Tehát most úgy értem ezt az ellenszegülést, hogy amikor az ember abban az állapotában van, hogy szeretné meg nem történté tenni a dolgokat, szeretné visszacsinálni, szeretné visszapörgetni az idő kerekét, és olyankor vannak neki olyan kívánságai, vagy lehetnek, hogy ugyan minek találkoztunk, vagy bárcsak ne találkoztunk volna, de mint ahogy az elején mondtam, hogy egy ikerláng kapcsolódás mindenkinek az életében elkövetkezik, minden léleknek pontosabban. A lélek fejlődésének egy pontján bekövetkezik ez a kapcsolódás, de hogy azt hogyan éli meg, az nagyon is attól függ, hogy mennyire van ennek tudatában, hogy mi történik vele. És itt azt látom, hogy akik itt vannak, ők legalább az egyikőjük nagyon nincs tudatában annak, hogy ez egy kikerülhetetlen dolog az életében, és hogy nem lehet visszacsinálni. És hogy nem lehet már ezután úgy tenni, mintha nem történt volna semmi. Ezután már nem lehet tovább menni az életben, nem lehet figyelmen kívül hagyni, mert egyszerűen a sejtjei szintjén tudja és érzi a másikat és ismeri. Na nézzük az ajándékot, mit lehet erről tudni. Közben leesett egy lap, ide passzolna. Az nagyon kikívánkozott. Úgy látom, hogy ez a múltban egy rendkívül jól működő kapcsolódás volt, legalábbis amikor együtt voltak, az egy nagyon-nagyon kellemes volt az mindkettőjük számára. Tele volt rengeteg szenvedéllyel, tűzzel és mindenféle vággyal, ahogy a másikhoz hozzáérjenek, hogy a másik jelenlétében legyenek. Szóval a vágynak mindenféle fajtája megnyilvánult közöttük,
Ugyanakkor pedig tele voltak félelemmel az iránt, hogy mit szól a család hozzá, vagy hogyan alakulna a családi élete egyiknek, másiknak, vagy mindkettejüknek. Tehát, hogy amit mondtam, hogy itt most úgy látom, hogy ők nagyon, nagyon is egy visszaemlékezés stádiumában vannak, ebből következőleg valószínűleg nincsenek most együtt, külön-külön fejlődnek tovább, ami egy természetes velejárója, de ez, ami itt le van írva, vagy amit mutatnak a kártyák, ez azt mutatja, hogy minden ikellán találkozósnak az első szakasza, ez erről szól, ami ide van, amit itt mutatnak a kártyák. Ugyanis ez alatt az idő alatt, amíg ezt a gyönyörűséges érzéseket és mindent megélik, az alatt az idő alatt úgymond elhatározza a lélek, a test, az ego, hogy mindent meg fog tenni, hogy ebből valami legyen. És ennek olyan mély szinten kell bevésődni ebben az inkarnációban is, hogy tényleg, hogyha majd külön lesznek, akkor is csinálja tovább a fejlődést, hiszen ezért találkoznak. És hát most elkérek a bosszúságra. Itt körülbelül arról van szó, amit az előbb mondtam, tehát, hogy azon bosszankodnak mindketten, vagy külön-külön egyedül, hogy ez a találkozás mitől ennyire mély, miért nem lehet megszüntetni, miért van az, hogy újra és újra bejön a másik az életembe, amikor én szeretnék tőle megszabadulni, tehát, hogy így hiába van benne azt szerintem mindkettőben ezt érzik, legalábbis én eddig úgy tapasztaltam, hogy mind a két fél azt érzi, hogy szeretné ezt a kapcsolatot megszüntetni, valamint a kettejük között lévő energetikai kapcsolatot, meg ne jusson a másik az eszébe, de ez teljesen értelmetlen és fölösleges, viszont ők most úgy tartanak, hogy próbálkoznak ezzel, és bosszankodnak rajta, hogy hát miért nem sikerül. Na nézzük még a hamisságot. Hiába próbálják, mint ahogy mondtam, megszakítani ezt a köteléket, nem tudják. Egy ideig úgy tűnik, hogy sikerül, akár mindketten érezhetik azt, hogy na végre, akkor már nem vagyok annyira, és akkor egyszer csak a másik megjelenik. És akkor kezdődik minden előről, mint hogyha semmi nem történt volna, emiatt aztán megint bosszankodás van, hogy hát én már annyi energiát tettem bele, hogy véget vessek ennek, és már olyan jól ment, és már nem gondoltam rá annak mind a 24 órájában, hanem csak úgy 2-3 óránként, vagy akár 2 naponta, és ez egyszerűen erre nyugodtan mondható az, vagy elmondható az, hogy ez egy toxikusnak minősített kötelék köztük, de persze nem az. Ez a magából a kapcsolat jellegéből adódik, hogy ez elszakíthatatlan, de ezt emberi nyelven ezt így fogalmazzák meg, hogy toxikus, mert hogy olyan erős ez a kötelék, és el sem tudják képzelni, hogy létezik a láthatatlan világ szintjén elszakíthatatlan és elvághatatlan kötelékek. Egyedül a teremtőnek van hozzá lehetősége, hogy ezt megszüntesse, na de az már egy másik kategória. És amit én még problémaként látok, az az, hogy ebben a mai világunkban mindenki próbálja ezt egóval megérteni. Ez nem lehet. És nem is, tehát felírhatnak, vagy leírhatnak mindenféle szakaszt és fázist, és el lehet mondani 25 féleképpen ugyanazt a dolgot,
de ennek nem itt van a megoldása, és amíg ezt emberek nem akarják belátni, mert úgy gondolják, hogy amit gondolnak, tök mindegy, hogy mit, addig ebből nem lesz szeretmény. Még akkor sem, hogyha újra összejönnek, mert nem fogják tudni, tehát nem tudják, hogy miért jönnek össze, nem tudják, hogy mit csináljanak. Úgyhogy itt, akik Ikerlángúton járnak, azoknak sokkal mélyebb tudatosságra van szükségük, mint amit jelenleg én tapasztalok. Látok olyanokat, vagyis, hogy pontosabban kaptam olyan is, hogy valaki ezt megpróbálja a mesterséges intelligenciával megbeszélni, annak a tudására hagyatkozni, és itt az a problémám ezzel csak, amit már többször is mondtam, hogy a teremtő az nem váltható ki a mesterséges intelligenciával. Nem lehet bepótolni vagy cserélni, mint ahogy egy élő kártyaolvasót sem lehet lecserélni a mesterséges intelligenciával. Hogy miért? Mert én tudom, hogy te benned mi van. Ennyi a különbség. Egy valódi kártya vagy energiaolvasó, az érzékel téged, a mesterséges intelligencia meg csak olvas. És a különbség csak ennyiből fakad. Arról nem is beszélve, hogy amikor azt feltételezzük, hogy a ChatGPT mondjuk választ tud adni azokra a kérdésekre, ami a teremtőnek a fennhatósága alá tartozik, akkor mi egy szintre emeljük vele. És tényleg egy szinten van, vagy mi tesszük oda, és akkor a 10 parancsolatnak az a törvénye, hogy ne csinálj magadnak faragott képet, az engem, vagy nekem ez jut az eszembe róla. Szóval, hát nem tudom, kíváncsi vagyok, hogy mit gondoltok ti erről, hogy ezt titeket gondolkodtatottam már el ezek a dolgok. Én nagyon szomorú vagyok emiatt, hogy hogy látom így a jövőt, hogy merre megyünk, és nagyon szomorú vagyok miatta. No, de megnézzük, hogy ők mit gondolnak egymásról. Mit gondol egymásról ez az ikerláng pár? Kettőt kérnék szépen, kettőt a férfi részéről először. Mit gondol a nőről? És a nő mit gondol a férfiről? Hát a férfi láthatóan nagyon szeretné egy új szerelmet, vagy pedig azt gondolja, hogy ez egy számára ismeretlen, teljesen újfajta szerelem, amit ez a nő megmutatott neki. És nézzük, mit tudhatunk meg a gyermekről. Mit tudhatunk meg itt a gyermekről, és a szerelemre is kérnék szépen. Nagyon értékesnek tartja a férfi gondolati, lelki szinten, a nőnek az érzelmi hozzáállását, azt, ahogyan vele megélte a múltat. Ugye az előbb láttuk, hogy egyikőjük vagy mindkettőjük nosztalgiázik, és itt látható, hogy a férfinál ez megjelenik, hogy ő az, aki a múltban a közös emlékeiket felidézi magában, és egy nagyon értékes lelki kapcsolódásnak éli meg. A nő közben pedig azt gondolja, hogy az elengedés, vagy a kapcsolatok megszakításának az akadálya, ez a mérhetetlen testi vágy, amit megél a férfi vagy ő is egymás iránt. Na, nézzük az ellenséget.
és a szerencsétlenségre. Hát ezt bontják ki itt a lapok, hogy a találkozás, ugye a találkozások ritkulnak, vagy megszűnnek, de gondolatban állandóan ott van a férfi fejében a vágy, a férfiban. Lehet, hogy a nő is érzi ezt a vágyat, vagy a sajátját, vagy a férfiét is, és szeretné, hogyha valahogyan ezt így vagy magasabb szintre emelni, vagy hogy ebben, hogy az égiek segítsenek neki ezzel a kapcsolódásban, de itt megint az én magántapasztalatom, illetve az én saját tudásom alapján, és amit már többször is elmondtam, hogy mindenért meg kell dolgozni, egy ilyen kapcsolódásért is, és ezért különösen nagyon keményen kell megdolgozni az embernek saját magát, és nem jelenti azt, hogy el kell válni, ha van egy jó kapcsolatom most, de meg kell dolgozni, az biztos. És nem egyszer, hanem 100-szor ezt a kapcsolatot legalább annyiszer meg kell egy inkarnációban. Na nézzük az érzéseket, hogyan éreznek ők egymás iránt. Hogyan éreznek egymás iránt, ez a kérdés. Kettőt ismét, és a férfi részéről ő hogyan érez a nő iránt, és a nő a férfi iránt. Hát a férfi bizonytalan a múltjukkal összefüggésben, bizonytalan, hogy én most azt érzékelem, hogy nem meri el sem hinni, hogy az, amit a múltban ők megéltek, hogy olyan lehetséges igazából hosszú távon is. Na nézzük a bírót. És az ajándékot is. Igen, és itt azt is mutatják még, hogy rengeteget gondol arra, hogy az a mi kettejük szerelme, amit úgy él meg jelenleg, hogy az elveszett, az a fontosabb, vagy esetleg az anyagi érték a fontosabb. Itt most úgy látom, hogy dilemmában van, és azért ilyen bizonytalan a múlttal kapcsolatosan, mert összeütközésbe kerül a saját, lehet, hogy korábbi értékrendje, és az, amit ez a kapcsolat megmutatott neki. Hát ez biztos, hogy egyik jellemzője az ikellán kapcsolódásnak, hogy mindkét félnél be kell következzen az, hogy az anyagi értékek, a földi síkon megtapasztalható értékek, azok semmit nem jelentenek, de tényleg semmit nem jelent, hogy csak a magasabb szintű létezés az, ami fontos. És ha ezt így megélik, akkor onnantól kezdve természetessé válik az anyagi jólét. De ahhoz előbb el kell tudni elengedni, és le kell tudni róla mondani, ahhoz, hogy ez beteljesüljön, és akkor magától teremjen az anyagi dolog, de előbb az kell mindkét fél részéről, hogy azt mondják, hogy nem érdekel, hogy most lesz-e valamink, hanem csak az érdekel, hogy együtt ezt meg azt megéljük. Itt úgy látom, hogy itt a férfi legalábbis érzésileg ezen dilemmázik, ezzel van problémája, de az nagyon jó, hogyha ő már ezt itt idáig eljutott, mert addig, ameddig csak az anyagi dolgokat helyezi előtérbe, és ezért egóval lemond minden más érzésről,
addig nagyobb a baj. Itt már azt jelenti, hogy ő már ezen gondolkodik, tehát már fejlődött, és ezért találkoztak. A női fél részéről ő úgy érzi, hogy a kommunikáció, illetve annak hiánya, vagy elégtelensége, az akadály, az nehézség a kapcsolatukban. Na de nézzük az ellenséget. És az üzenetet is. Hát úgy látom, hogy a női fél a nehézségeket és a problémákat helyezi a fókuszba. Azon is aggályoskodik, hogy lehetne ezt újrakezdeni, vagy akár az is lehet, hogy valamelyik őknek a gyermekek azok, akik miatt itt ő nehézséget él meg, vagy érzi úgy, hogy esetleg hogy a férfinak ez nehézséget jelent, de az is lehetséges, más esetekben pedig az, hogy egy új kezdetnek anyagi nehézségei vannak, és hogy ezt a férfi érzi így, hogy nem elég a meglévő anyagi háttér ahhoz, hogy ők egy új kezdetet kezdjenek, és emiatt hát nehéz a kettejük kapcsolata. De azt is úgy éli meg a nő, például úgy érzi, hogy a férfinak egyfajta átalakuláson kell átmenni, tulajdonképpen nem egyfajta, hanem egy teljes átalakulás. Pont ott, amit az előbb mondtam, hogy a férfinak le kell tudni mondani, nem csak a férfinak, a nőnek is, 100%-osan le kell tudni mondani az anyagi világról, ahhoz, tehát mindenek előtt a teremtőt kell előre sorolni, mindenek elé. És ha ennek az az ára, és egy tesztje, ez biztos, hogy az, hogy le tudok-e mondani én a meglévő összes vagyonomról, kiváltságomról, ahogyan Krisztus is azt mondta a Bibliában, az Új Szövetségben is ez van, hogy ő is azt mondta a gazdagnak, hogy adjál minden vagyonodat, és utána térj át Isten útjára. És ez ugyanezt jelenti, ugyanezért mondta, hogy csak akkor tud a teremtő útjára lépni, hogyha le tud mondani az anyagi valóságról. És tulajdonképpen, ha megnézitek, itt is erről van szó, és itt a nő is ezt érzékeli, bár azt hiszem, hogy a nőnél már egy egyen előrébb lévő fázis látunk, amikor ő megállapítja azt, hogy a férfinak ehhez egy őrült nagy változásra van szükség, de ilyen stabilan meg kell értenie a férfinak, hogy ne az legyen a fókuszában, miközben a férfi még csak gondolkodik rajta tehát. De összhang van közöttük nagyon, úgyhogy ez igazán szép. Na és akkor megnézzük, hogy hogyan alakul a következő 1-2 hét az ő kapcsolatukban. Nem ilyenek szoktak lenni, úgyhogy lehet, hogy ez egy másik energia, vagy közben, amióta legutóbb csináltam, azóta egy hatalmas változás történt, sosem lehet tudni, mert ezek nem... Tehát a lélekfejlődés az nem lineáris. Az nem azt jelenti, hogy még 25 tanfolyamot el kell végezzek ahhoz, hogy én nekem a lelkem fejlődjön. Nem azt jelenti, hogy ezt meg ezt is kell csinálnom. Nem. Ez végbe mehet egy éjszaka alatt. Ez akkora ugrás lehet tenni, hogyha az ember igazán eldönti és igazán elhatározza magát, és mondjuk ezzel már küzd egy ideje, és akkor a nagy átalakulás egy éjszaka alatt meg tud valósulni. Ez is bármennyire hihetetlen, de ettől még ez így működik. Na és megnézzük akkor, hogy hogyan alakul az ő kapcsolatuk.
Hát szeretném remélni, hogy ez így megvalósul, mert azt mutatják, vagy azt látszik itt, hogy mindenképpen lehetséges az, hogy szóba kerül közöttük, egyáltalán beszélgetés lesz, és szóba kerül közöttük az érzések és az, hogy milyen az együttlét közöttük, milyen az, amikor ők együtt vannak, és hogy az mennyire csodálatos állapot, és mennyire csodálatos érzés, és lehetséges, hogy az is szóba kerül, hogy a pénz hiánya az milyen nagy, idézőjelesen tragédia, de, mint mondtam, az is lehet, hogy ez a pénzhiány, vagy az egymás nélkülözésének a hiányállapota, az tulajdonképpen az pontosan a jelenlegi érzésvilágokban nagyon is megnyilvánult, úgyhogy ezzel nem csodálkozom, hogy ez tovább viszik ezt a vonalat, de remélem, hogy tényleg tudnak beszélni ezekről. Na, nézzük az örvendezést. Akár úgy is, hogy találkoznak, de majd mindjárt megnézzük, hogy mi történik. Hát, itt úgy látom, hogy lehetnek olyan helyzetek, hogy a kapcsolatokat, a meglévő kapcsolatokat háttérbe kell szorítani, vagy háttérbe fog szorulni, vagy háttérbe kellene, hogy szoruljon, mert hogy itt ez az érzés elnyomja. De az én véleményem szerint pontosan ez a lényeg, hogy meg kellett tanulni, ha például akinek van meglévő kapcsolata, meg kell tanulnia azt, hogy hogyan tudja a kettőt párhuzamosan megélni. Tehát, hogy így a meglévő kapcsolatát is működtesse jól, és ott nagyon sok mindent meg tud tanulni ahhoz, hogy ez az ikellán kapcsolódásban is fel tudja később majd használni. Tehát, hogy azt azért működtesse jól, az ikellán kapcsolódás pedig azt élje meg, hogy ez egy isteni kegyelem, hogy ő már itt tart, és hogy ő neki ebben része van. És mindaz, amit ezáltal meglátott, megtapasztalt, azt ő azért legyen hálás. Apropó is itt tartunk, hogy hála. Most ismét eszetekbe juttatom, hogy ugye november eleje óta mindig mondom, hogy nézzük minden nap nézzük meg, hogy miért tudunk hálásak lenni, és most emlékeztetlek rá benneteket, hogy csináljátok tovább, arra biztatlak benneteket, hogy csináljátok tovább. Nem baj, ha nem látszik eredményet, ez csak az emberi megélésünk, hogy azonnal akarunk mindent, azonnal akarunk változást, azonnal akarunk eredményeket, de ha valójában belegondolunk, az, hogy valami elindul az életben, az nem rögtön hoz eredményt. Például ahhoz, hogy valakinek egy diplomája legyen, az sem csak az a 3 év, vagy 5 év, ameddig mondjuk egyetemre jár, hanem az általános iskolában kezdődik el. És amikor így egy nagy stresszes időszak után nekiáll az ember ilyen hála megnyilvánulásoknak, akkor az ugyanúgy meg kell alapozni, mint ahogy a diplomát meg kell alapozni azzal, hogy megtanulunk írni, olvasni és számolni. Tehát, hogy ezt így próbáljuk elképzelni, hogy szép lassan, és tudjuk, mert a diploma is csak azoknak sikerül, aki tudja, aki előtt ott van a cél, hogy nekem lesz, és tudom, hogy lesz, hogy mikor majd lesz. És ugyanígy van a hálával is, hogy hálás vagyok, hogy ma jó napom volt, mert tudom, hogy ennek meg lesz a gyümölcse, és nem tudom, hogy mikor, de tudom, hogy meg lesz is, és ha csak ennyit kell érte tennem, akkor ez a legkevesebb. Szóval erre biztatok mindenkit, ismét, hogy legyetek hálásak. Na, nézzük itt a hamisságot, hogy mi itt ez, ami nehéz, nehezítő, hát akár az is lehet, hogy
mint ahogy mondtam, hogy nagyon örülnék, hogyha itt lenne beszélgetés, de itt azt is mutatják, hogy még a találkozás lehetősége is adott. De nem vagyok benne biztos, hogy túl sokan meg tudják ugrani azokat az akadályokat, ami így a találkozás előtt adódik. Lehetséges ez ilyen kommunikációs akadály, tehát hogy így elbeszélnek egymás mellett, vagy nem túl őszinték egymással, és ezért nem merik kimondani azokat a nagyon fontos dolgokat, amit kellene, hogy ők mind mennek keresztül, mit élnek meg, mit mutat meg a másik a számára, és ilyen akadályok is lehetnek. Ez nagyon fontos, hogy ezeket is megtanuljuk, és itt főleg az ikerlángoknál ők nem taktikázhatnak egymással, nekik meg kell tanulni, hogy teljesen nyíltan kommunikálnak, abszolút felelősséget vállalnak minden kimondott szóért, tehát ha ígérnek valamit, vagy mondanak valamit, az olyan, mintha ígérnének, vagy minthogyha 1000 pecséttel lepecsételt szerződést kötöttek volna, mert a felelősség az tulajdonképpen arról szól, hogy felelősséggel tartozom a kimondott szavaimért, és a ki nem mondottakért is, amit a jogban úgy neveznek, hogy ráutaló magatartással, tehát hogy én nem tiltakoztam akkor, amikor neki állt cirógatni a másik, és akkor nem tiltakoztam az együttlét, a testi együttlét ellen. Ez egy ráutaló magatartás ugye a jog szerint, és hasonló tevékenységek vagy dolgok történhetnek bárhol és bármikor, amikor hát elmondhatjuk ezeket. De el is kell mondani, és itt ez a lényeg, hogy megtanuljanak ők egymással teljesen őszintén beszélni. Ez a csiszolódás is része. Egyrészt a felelősségvállalás, másrészt pedig a teljesen nyílt kommunikáció, hogy nem manipulálunk, nem akarunk a másikat átverni, de legtöbb esetben pont az hiányzik mindkét félből, amit ebben a kapcsolatban nekik meg kell tanulniuk. És úgy látszik, hogy itt most nagyon fontos a kommunikáció az ő esetükben, akikre ez igaz, tehát javaslom, hogy erre figyeljetek. Köszönöm, hogy itt vagytok és megnéztétek a videót. Köszönöm, ha megírjátok kommentben, hogy mit gondoltok ezekről, amiket elmondtam, amire fölhívtam a figyelmet. Én a saját tudásomat és tapasztalatomat osztom meg, nem azt jelenti, hogy ez az igaz 100%-osan, de hogy ez többszörösen visszaigazolták már nekem, visszaigazolódott, az biztos, és én csak ezért tudom elmondani. Úgyhogy köszönöm, ha ti is megírjátok, köszönöm a lájkot, és ha feliratkoztok, mert az a csatornát tudjátok vele támogatni, meg bármilyen módon jó, hogyha a csatornát támogatjátok, bármilyen emojival, megosztással, ezt mind hálás vagyok érte. Ha egyéni konzultációt szeretnétek, vagy bővebbet ezekről a dolgokról, a csiszolódásokról, hogy működnek ezek hogy működik ez az egész, akkor a leírásban megtaláljátok az elérhetőségemet, és ott tudtok írni, de ott megtaláljátok azt is, ahol egyéni konzultációt tudtok kérni, és mindjárt kártyával ki is lehet fizetni a díjat, és minden mást is, például a belső gyermekgyógyító gyógyításra vonatkozó blogbejegyzéseket, amivel tudjátok fejleszteni magatokat, bele tudtok állni. Amit mondtam, hogy egy ikerláng kapcsolódás az nagyon kemény önmunkával jár, és nem lehet elspórolni, csak az időt lehet vele húzni, hogyha nem állunk bele, és nincsen kifogás. Ja? Ez nagyon lényeges. Tehát aki ikerláng úton jár, annak előbb-utóbb szembesülnie kell azzal, hogy itt nem lehet azt mondani, hogy de hát én
ezt gondolom, meg azt csinálom, meg ezt tanították a szüleim, meg ezt várják el tőlem, ebben nincs ilyen. Itt egyetlen mérce van, hogy mit vár el a Teremtő tőlem, itt afelé visz az út, és nagyon különleges ajándék, és nagyon különleges küldetés az, akinek ez a feladat megadatott, és megkapta. Ezt is fontos tudni, hogy ez egy nagy küldetés, nagy teher is lehet, hogyha úgy éljük meg, és nagy ajándék is, hogyha úgy éljük meg. Hát én remélem, hogy sokan ajándékként élitek mindennek a tacára, és kívánok mindenkinek minden jót, amíg nem találkozunk. Sziasztok!